Miért létezik Tajvan? És miért nem része Kínának? Vagy mégis? Ahhoz, hogy megértsük Tajvan és Kína helyzetét, vissza kell mennünk az időben egy kicsit több mint egy évszázadot. 1910, és Kelet-Ázsia így néz ki. Ha össze akarjuk hasonlítani egy mai térképpel, milyen eltéréseket láthatunk? Japán része Dél-Szahalin, valamint a Kuril-szigetek, melyeket a Szovjetunió a második világháború során szerzett meg. Továbbá Japán része egész Korea, Kína egy része, és Tajván szigete is. Láthatjuk, hogy Vietnám, Kambodzsa és Laosz a francia Indokína része. Mai India, Pakisztán, Banglades és Burma vagy Myanmar a British Raj része, ami egy angol gyarmat volt. Az orosz cárság részei voltak a közép-ázsiai országok, de térjünk is vissza Kínához. Ezt a kínai császárságot vihar előtti csenddel lehetne jellemezni. Az ország része Mongólia, Tuva, ami ma Oroszország része, Myanmarnak egy része, Arunachal Pradesh, ami ma India része, emellett Tibet is, továbbá Xinjiang, ujgur terület. Fun fact, hogy vannak még különböző európai gyarmatok, amely ezen államoknak a fennhatóságai alatt vannak, úgy mint francia, angol, portugál vagy német gyarmatok. Németország gyarmatát az első világháború után vesztette el, Franciaország a második világháború után. A portugál és brit gyarmatok, Makao és Hongkong 20. század végén kerültek vissza Kínához. De ahogy láthatjuk, Tajvan nem része Kínának. Mármint jelenleg 1910-ben ezen a térképen. Japán 1895-ben szerzi meg Tajvant Kínától, és egészen 1945-ig a második világháború végéig Japán része. De ugorjunk vissza kis a 20. század elejére. 1911-ben a Xinhai forradalom megdöntötte a Qing dinasztiát. Ezzel létrejött a Kínai Köztársaság 1912-ben. Sun Yat-sen vezetésével a cél egy modern, egységes Kína létrehozása volt. Azonban Kína hamarosan szétesett régiókra, melyeket hadurak, katonai vezetők irányítottak, gyengítve a központi hatalmat. Ezen a térképen láthatjuk is a darabokra szétesett Kínát. Ez egy 1935-ös térkép. Itt Japán bábállam Mengoku és Mandzsuko, valamint Japán különböző részeit is birtokolja Kínának. Mongólia és Tibet függetlenek lesznek, Tuvát elfoglalja a Szovjetunió, későbbekben pedig teljesen annektálja országába. Shaanxi, Xibei-Sanma, Yunnan, Guangxi-klik, Xinjiang területeken a hadurak függetlenedtek a Kínai Köztársaságtól, és függetlenként uralkodtak ezen régiókban. És mi ez a két ország, vagy régió Kínán belül? Ez a Kínai Köztársaság, ez pedig a Kínai Népi Demokratikus Köztársaság, röviden ROC és PRC. Ezek az angol rövidítésből jönnek, Republic of China és People's Republic of China. Mondjuk fontos hozzátenni, hogy 1949-ben alapították a Kínai Népi Demokratikus Köztársaságot, így ebben az időben a kommunistákat csak simán Kínai Kommunista Pártnak nevezném. No de szóval, ezt a kínai kommunista pártot 1921-ben alapították marxista-leninista eszmék az orosz forradalom hatására. Mao Zedong, ugye ő a kínai kommunista párt legfontosabb és leghíresebb alakja, korán csatlakozott, és az 1920-30-as években egyre nagyobb befolyásra tett szert. 1934 és 35 között zajlott a híres hosszú menetelés, amikor Mao és a Vörös Hadsereg visszavonult a nacionalisták elől, ugye a kínai köztársasági erők elől, és ez a nehéz menetelés megerősítette Mao vezető szerepét a pártban. Lassan elérünk a második világháborúhoz és Japán inváziójához. De most nagyjából az 1920-as évek végén, 30-as évek elején mi történik? Chiang Kai-shek az északi hadjáratot vezette, és nagyrészt legyőzi a hadurakat és egyesíti Kínát. Ám bár ez nem teljes mértékben sikerül, egyes haduri régiók teljesen integrálva lesznek a Kínai Köztársaságba, mások meg kicsit közvetve. Ez egy ilyen nem teljesen egyértelmű időszak volt az ország történelmében. Eközben a nacionalisták, a Kínai Köztársaság folyamatosan harcol és háborúzik a kommunistákkal, a kommunista párttal. Na de mi történik 1937-ben? Megkezdődik a 8 éves kínai-japán háború, mely révén az összes kínai állam, legyen az kommunista, nacionalista, vagy akármilyen hadúr, egyesül, hogy összefogjanak Japán ellen. Bár az egyesül az nagyon erős szó, mondjuk azt, hogy szövetségre lépnek, mert nem egyesültek, sőt, a bizalmatlanság továbbra is megmaradt köztük. Ennek a nagy egyesült szövetségnek második egyesült front, vagy kínai egyesült front volt a neve. A háború alatt a Kínai Köztársaság nagyjából teljesen magába olvasztja az összes hadurat, így a második világháború végére gyakorlatilag már csak 2 kínai állam, párt vagy
hatalom marad. A második világháborúban most nem nagyon menjünk bele, mert az egy nagyon bő téma, és abból több különböző videót is lehetne még csinálni. A lényeg az, hogy ha megnézzük mondjuk ezt az 1943-as térképet, akkor láthatjuk, hogy mondjuk Japán elég jelentős területeket szerzett meg Kínától, viszont Kínának egy nagy szerencséje volt. Szovjetunió és Amerika. Akkor inkább kettő. Amerika a szigetugrálást hadműveletével elfoglalta gyakorlatilag a legtöbb japán szigetet, emellett a japánok által megszállt szövetséges gyarmatokat is visszafoglalta, nyilván brit, francia, holland, indiai, stb. Országok segítségével, valamint a Szovjetunió megtámadja Japánt, miután bevonultak Berlinbe, elfoglalták Németországot a második világháború végére, a Szovjetunió elkezdi megszállni Japánnak a kontinentális területeit, mint mondjuk Mandzsúriát, Mengokut, Koreának az északi részét, ugye, stb. Éppen ezért Japán kapitulál. Az egy más kérdés, hogy miért kapitulál. Ugye az elfogadott gondolatmenet az az, hogy az atombombák ledobása véget kapitulált Japán. Ez nem teljesen 100%, mert érdemes megemlíteni, hogy a japánok nagyon féltek attól, hogy északon, ugye Szahalin és a Kuril-szigetek után Japán központi szigetein fognak a szovjetek partra szállni, és ez következtében egy NDK-szerű kommunista Japánt, vagy legalábbis Japánnak a felét minimum egy kommunista országot akarnak itt létrehozni. Egyes állítások szerint Hirohito japán császárt nem is érdekelte a Japánra ledobott atombombák helyzete, valamint a japánok nagyon tartottak a szovjet partra szállástól, és hogy ennek milyen következményei lehetnek. Ezért, amikor már úgy tűnt, hogy a szovjetek partra szállnak Észak-Japánban, gyorsan kapituláltak az amerikaiaknak. De, azt le kell szögeznem, hogy ez nem egy elfogadott történelmi állítás, ez sokak szerint teória, sokak szerint valós, de nyilván a magyar történelemben azt tanítják sok esetben, hogy a atombombák ledobása miatt kapitulált Japán. Hivatalosan. Na de, itt van egy térkép 1945 második feléből, amikor már Japán kapitulált. Maga Japán és Korea déli része, amit ma nagyrészt Dél-Koreának ismerünk, valamint az összes japán sziget nagyrészt amerikai megszállás alá került, és Mandzsúria, vagyis Mandzsuko, és Mengoku, meg nem Észak-Korea, mert akkor még nem volt Észak-Korea, de Korea északi része pedig szovjet megszállás alá került. Itt láthatjuk, hogy gyakorlatilag ugye a két Kína maradt fent, a Kínai Köztársaság és a Kínai Kommunista Párt, későbbiekben Kínai Népi Demokratikus Köztársaság. Egyébként esküszöm, ez a videó legjobb része, amikor már lehet random jeppingelni, és nem kell ilyen vázlatszerűen mondani a dolgokat. Na de, itt van sárgával az ROC, a Kínai Köztársaság, és itt van bordóval jelölve a Kínai Népi Demokratikus Köztársaság, vagyis pontosabban a Kínai Kommunista Párt ebben az időben még. Na de mi is a most itt fennálló geopolitikai helyzet? Amerika, az USA, az gyakorlatilag a sárga ROC-t, a Kínai Köztársaságot szeretné támogatni. Az lehet, hogy nacionalista valamilyen szinten, de mégis sokkal demokratikusabbnak tűnik, vagy legalábbis inkább az a legjobb szó, hogy nem kommunista. Ezzel szemben ott van a Szovjetunió, aki meg nyilván a Kínai Kommunista Pártot akarja támogatni, úgyhogy itt fennáll egy ellentét. Éppen ezért a Szovjetunió a megszállt területeket, Mengokut, Mandzsúriát, Kínának az északkeleti részét, ezt a Kínai Kommunista Pártnak fogja visszaadni. Ezzel is erősítve a Kínai Kommunista Pártot, és sokkal nagyobb lett így már a széttagoltsága az országnak. És gyakorlatilag ezt követően szinte már ki is törte a következő kínai polgárháború, de így már csak kettő főszereplője volt, a kommunisták és a nacionalisták, vagyis a Kínai Kommunista Párt és a Köztársasági Kína. Vagy jobban mondva a Kínai Köztársaság. Ez a polgárháború a szárazföldön körülbelül még plusz 4 évig tartott, és el is érkeztünk egy 1949-es időponthoz, ami egy nagyon fontos időpont lesz. 1949. Ezen a térképen, amit jelenleg is láthattok, az említett évnek az eleje látható, és igen, látszik rajta a polgárháború, és hogy nagyjából már a két párt, vagy ország, vagy polgárháborús fél, az közel ugyanakkora. Ugye vörösben a kommunisták, sárgában a nacionalisták. Itt már látható az is, hogy Tajvan az Kínai Köztársaságnak a része, és azt gondolná az ember, hogy hát még igazából nagyobb is a sárga régió, ugye az ROC, a Kínai Köztársaság. Igen ám, csak valamit nem veszünk figyelembe. Az, hogy Kínának a populációjának a 94%-a az ettől a vonaltól keletre él.
és gyakorlatilag minden nyugatra csak egy töredéke az ország populációjának. Ugyanebben az évben, 1949-ben a kínai köztársaság elvesztette a háborút, legalábbis technikailag a kontinensen, és elfoglalta a kommunista párt, későbbiekben a Kínai Népi Demokratikus Köztársaság Kína teljes területét, Tajvan szigetét leszámítva. Mert hogy Chiang Kai-shek, a kínai köztársaság vezetője, Tajvan szigetére menekül, és viszi magával a teljes légierőt, teljes flottát, mindent. Eközben a kommunistáknak még főleg csak szárazföldi haderejük van, és így se repülők, se hajók terén nem állnak túl jól, és ekkor még így nem is tudják elfoglalni vagy partra szállni Tajvan szigetén, ahová a teljes köztársasági kormány menekült. 1950-ben a kommunista Kína elfoglalja Tibetet. 1950-ben Mao tervezte Tajvan invázióját, de a koreai háború kitörése, ugye 1950-ben megállította. Az USA haditengerészete megvédte Tajvant, majd védelmi egyezményeket is kötött. Így Tajvan az ROC, vagyis a Kínai Köztársaság ellenőrzése alatt maradt, amerikai támogatással a hidegháború alatt. A koreai háború után kifejezetten elmérgesedtek az amerikai és kommunista kínai viszonyok. Kína, vagyis ez a Kína, elkezdett újabb lépéseket tenni Tajvan elfoglalására. Erre Amerika kiküldte a flottáját Kína és Tajvan közé. MacArthur tábornok megfenyegette a kommunista Kínát, hogy atombombát fog rá dobni, ha megkísérlik az inváziót, továbbá Eisenhower elnök amerikai partra szállást lebegtetett Kínában. Ezért Mao inkább elállt a sziget elfoglalásától. Utódjai pedig a békés egyesítésre törekedtek. Egészen 1971-ig a nyugat a mai Tajvant hívta Kínának. Mármint nyilván nem a szigetet, hanem az ott regnáló kormányt. És Kínát pedig csak kommunista lázadóknak tekintette. A 70-es évekre a kommunista Kína gazdaságilag és politikailag is olyan fontos lett, hogy az ENSZ-ben megkapta a Kínai Köztársaság, az ROC helyét, és nagyjából azóta hívjuk a mai Kínát simán Kínának, Tajvant pedig Tajvannak. Azonban Tajvan hivatalos neve egészen a mai napig nem Tajvan, hanem The Republic of China, vagyis a Kínai Köztársaság. Szóval Tajvan technikailag Kína, de Kína és Tajvan is annak örülne, hogyha a saját politikai vezetése alatt egyesülne a két ország. Ha szeretnél még hasonló tartalmakat látni, hatalmas segítség lenne, hogyha tudnál támogatni egy like és feliratkozással. Ha még nem láttad, akkor nézd meg ezt a videómat is, ami most felvillant. Köszönöm, hogy végignézted a videót, sziasztok!